akkor itt a stúdióban és ott van a képernyők előtt. Mindenki tegye le, ami a kezében van, mindenki olcsa le a villanyt, koncentráljon a képernyőre, ugyanis a Ninja Warrior pályáján felkészül egy hatalmas visszatérő, egy ikon, a Ninja Warrior egyik legendás alakja. Strommer László vagyok, Nagybázsonyból jöttem, ott dolgozom testnevelő tanárként. Az akadályoktól nem féltél, de füst kifog rajta, de hiszem. 50 éves leszek az idén, és a Veszprémi László csapathoz tartozom. Kicsit azért kemény vagy? Nem látszik az arcodon. Bemelegítésnek jó volt. Tavaly is indultam a Ninja Warriorba, idén pedig ketten jöttünk a fiammal versenyezni. László fia, Strommer Soma készülődik, hogy neki megy a pályának. 18 éves, tavaly is szívesen itt lett volna, de a tévén keresztül nézhette csak aput, meg apu tanítványai, de úgy érezte, hogy ő is meg akarja próbálni. Hát egy nagyon-nagyon felkészült ninja jelöltnek a fia. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, viszont akkor, ha már itt vagyok, szeretnék minél tovább jutni, és esetleg nyerni. Azt nagyon szeretném, hogyha jó lenne, meg hát nyilván az öreget bedarálni. Mindig nyerni megyünk különben mindenhova, aztán ha nem sikerül, akkor valami magyarázatot találunk a dolgokra. Strommer László, vagyis Stromi, ugye az edzője, vagy volt az edzője annak a Gyömrei Máténak, aki tavaly megnyerte a Ninja Warrior. Elképesztő jó fazon, nagyon-nagyon örülünk, hogy itt van. És hát nyilván egy kis tüske neki a tavalyi ninja, mert akkor volt egy kis sérülése. És lehet, hogy a sérülés miatt is nem tudott eljutni odáig, ahová szeretett volna, de most itt van. 5 lépés megvan. Elképesztő, 49 éves, és ránézel, elképesztő. Volt egy ilyen régi film, a Kék Laguna. Először abban a srác, olyan, hogyha megöregedett volna az a szőke srác, aki mindig a tengerparton sétált, nagyjából ilyen teste. Egy 49 éves igazi atléta. Hogy jött még? Azt nem hiszem el! Ez nem lehet igaz. Elképesztően ez most nagyon fájhat neki. Hát biztos, hogy nem így készült, ez semmi, és Strominak ez semmi. Olyan svung, olyan lendület volt benne, hogy leszakította magát a pályáról. Mutatja, hogy fejbe nem rakt össze, hogy ott egyet kell rántani. Lerántotta magát. Tudta, hogy mit csinál. Aj, de sajnálom. Ez egy centim múlott, hogy pont ott akadt meg, ahol nem kellett volna. Igen, és a dráma az a dologban, hogy tavaly az epizód fináléban búcsúzott, de nagyon-nagyon félek tőle, hogy ez most nem lesz elég. Aj, Stromi, hát rajtunk múlva nyilván adnánk egy szabadkártyát, megnéznénk még. Hát én boldog a Strominak bármikor, hogy gyere, hát egész évben készült erre. Stromi, várunk vissza jövőre, ne add föl! Jövőre biztosan összejön! Vonalnál. Azt tudjuk, hogy te mit rontottál el, de mik azok az utolsó tanácsok, amit még indulás előtt átadnál neki? Figyelj oda mindenre. Keményen. Hát ennyi. Csak ennyi. Oda kell figyelni mindenre, és keményen oda kell tenni magad. Gyerünk, nyomd meg apáért! Gyerünk, meg kell nyomni azt a dolgot a fal tetején! Elképesztő teher lehet most egyébként Somán, de egy elképesztő jókötésű legény, egy igazi ilyen kis dzsungel legény. Tehát, hogyha valakinek sikerülhet ez a pálya, akkor te vagy az, gyere bizonyíts be nekünk, gyerünk, apának, tudod, mindenkinek, gyere ide! Soma, apád nevében is! Gyerünk, gyere fel a toronyba! Szépen megfontolta, nem kell rohanni, nem kapkodja el, de nincs is probléma. Ez ezüstre, azaz, nagyon jó. Nagyon jó, gyerünk! De látszik, hogy Soma sokkal-sokkal megfontoltabban megy, mint Stromi. Ezt most meg kell csinálni. Jó, semmi baj. Gondolom, hogy lélektanilag átbillenünk. Gyerünk, Soma! Ez az! Most nagyon jó, nincs akkora lendület, hogy kiszakítsa magát. Olyannyira háttal nincs. Nem lehet leugrani. Hát, hogyha érték nem kéne fordulni, Soma!
Nyugodtan. Nagyon jó, lélektanilag nehéz pályaszakaszon túlmentünk, mert ez biztos azért félelmetes volt számára, hogy gondolom az elvileg nála sokkal edzettebb apja, ahol leesett, az azért az egy nehéz pillanat lehet. Na, de rámparázon túl vagyunk. Megvan minden. Így van. Nyugodtan, nagyobb frankunk. Ezt vártuk tőled, Soma. Néhány jó lendítés, és lehet fogni Iszonyú a kötelet. Iszonyú jól csinálja. Jó, persze. Somától győzelmet várok. Nekem is, Somának is nagy előnyt jelent ez a sok éves, sok évtizedes mászómúlt. Neki még fő előnye az, hogy ebben nőttek bele az izületei, ezzel erősödtek meg. Nagyon jó az erőkitartása, neki is, nekem is, az ő maxereje jobb, de amúgy már túlszárnyalt 13 éves korában már jobbat tudott mászni, mint én. Na gyere, Somikám, már ott is van a markolón! Nagyon szuper! Nem egyszerű dolog Strommer fiának lenni, most viszont szeretném megmutatni, hogy egyedül is helytálló. És olyan dolgot tudok letenni, ami mindkettőnknek büszkeséget tud okozni. Hát ez nagyon magabiztos. Gyönyörű! Megvan, szuper jó! Strommer Soma, tavaly még csak a tévén látottad, hogy a nagyok hogyan szaladnak fel. Leült pihenni? Milyen meditál egyet? De érdekes, ilyen sem láttunk még. Leült, pontosan tudja, hogy nem az órával harcol, pontosan tudja, hogy csak magával harcol, ad magának egy pici időt, nagyon okosan, szusszan egyet, hogy utána egy első nagy futással apáért följöjjön, és megfogja, megnyomja itt a piros gombot fönt a nagy fal tetején. Na gyere, kicsi fiú, gyere, Soma! Egy nagy futás! Ott a keze, és megvan! Megcsináltuk, ez az! Hát miről beszélünk? 18 Soma, évesen! Gratulálunk, gyere ide! Biztos, hogy apukád nagyon szomorú volt, amikor leesett, de abban is biztos vagyok, hogy most nagyon büszke rád. Nagyon-nagyon büszke rád. Szép volt, Soma! Ez egy gyönyörű korona volt itt a selejtező végén.